Na szevasztok fiatalok, ürítsétek ki a zsebeiteket, mert itt jön a két szemtelen szarházi tróger, Kigyó és Kicsi MC, aki elmondja, hogy mitől lehetne jobb ez a világ. Már régen zavar, engem az az érzés, milyen lenne a világ, hogyha jobban élnénk. Tedd fel magadnak ezt a kurva kérdést, mitől lett gazdagabb ez a nép? Semmitől, mert ugyanúgy tartunk nap mint nap, csak magunkkal leszarunk. Jártam ittól, tudom milyen a világ. Hallgass rám testvér, ez egy nagy fasság. Azért vagyunk mi, hogy elmondjuk a véleményünket. Sokat cseppet tiltanának, de mégse számít a vérükre. Egyelőre veletek szemben nézek most rátok. Lapáttal a kezembe a sírotok a társam, mert értem lehetne megváltoztatni. Miért kell mindig csendben maradni? Nem fogok azért sem, titokul se lehet, aki vele van a vérem, aki nincs az az ellensége. Hogy jobb legyen a világ, de ezt hogyan csináljuk? Az egyik embert a másikra váltjuk, és ezt nem bánjuk. Nem is sajnáljuk, mert ilyen emberek kezébe került a világunk. Hogy jobb legyen a világ, de ezt hogyan csináljuk? Az egyik embert a másikra váltjuk, és ezt nem bánjuk. Nem is sajnáljuk, mert ilyen emberek kezébe került a világunk. Lopjatok még! Ez még nem elég! Lopjatok még! Hát még több pénzt! Lopjatok még! Ez még nem elég! Lopjatok még! Hát még több pénzt! Lopjatok még! Ez még nem elég! Lopjatok még! Hát még több pénzt! Lopjatok még! Ez még nem elég! Lopjatok még! Hát még több pénzt! Én azt akarom, hogy jobb legyen a világ, de nem tud semmi se tenni, ha ilyen emberek irányítják, akik csak ülnek és semmi se tesznek. Ezért inkább az országot húzzák be. Emelik a gyógyszárát és még több adózás. A gázfűtés 20% a följebb a népek árán, de biztosíban erre, hogy miért több pénz legyen a kezetem, és ennek ellenére hazudok még a szemük, de az egyik forradalmat akar, a másik csak pénz. A harmadik hatalom, mert a vágyik most mire döntsön a nép. Észszerűség lenne, ha kinyitnák őket, akkor már jobb lenne nekünk a tőke, mert annyiszor becsaptatok, hogy jobb lesz minden. Szavazatok rá, mert velem jobb lesz az élet. Igen, akkor mondd meg, miért van ez tényleg, hogy a népen lázadt, végigondol mögé bújtuk-e szépen. Hogy jobb legyen a világ, de ezt hogyan csináljuk? Az egyik embert a másikra váltjuk, és ezt nem bánjuk. Nem is sajnáljuk, mert ilyen emberek kezébe került a világunk. Hogy jobb legyen a világ, de ezt hogyan csináljuk? Az egyik embert a másikra váltjuk, és ezt nem bánjuk. Nem is sajnáljuk, mert ilyen emberek kezébe került a világunk. Aki milliókat keres, azt lecsuknám. Aki megfit veled, azt lecsuknám. Aki politikus, azt is lecsuknám. Hidd el nekem, tesó, már készül is a listám. Nem húznátok csak tiszta pénzt, egyből kevesebb lenne a fizetés. Én nem politizálok, csak beszélek, és az arcotokba vágom a csekkeket. Fizessétek ki helyettem. Hogy jobb legyen a világ, de ezt hogyan csináljuk? Az egyik embert a másikra váltjuk, és ezt nem bánjuk. Nem is sajnáljuk, mert ilyen emberek kezébe került a világunk. Hogy jobb legyen a világ, de ezt hogyan csináljuk? Az egyik embert a másikra váltjuk, és ezt nem bánjuk. Nem is sajnáljuk, mert ilyen emberek kezébe került a világunk. Lopjatok még! Ez még nem elég! Lopjatok még! Hát még több pénzt! Lopjatok még! Ez még nem elég!